Üdv prepperek, lakókocsisok! Ebben a videóban egy autókürtöt szeretnék beszerelni, mint riasztó a lakókocsimba. Mint láthatjátok, ez egy jó kis légkürt, úgyhogy hihetetlen jó hangja van, és ennek a technológiai hátterét mutatnám be nektek, természetesen az, hogy hova és hogyan szerelem be, azt nem, de azért a hangját meg fogjátok tudni hallgatni a videó végén. Na most itt van az én szerelékem. Ugye maga a kürt egy ilyen kis dobozba jön, lehet választani 24 voltos, 12 voltost. Mivel hogy szigetüzemben működtetném a lakókocsit és folyamatosan a 220 voltos inverter nem fog működni, ezért ugye a 12 voltosat választottam, így folyamatos tápellátást tudok adni a okos eszközeimnek, az okos kameráknak, az okos kapcsolóknak és minden egyéb dolognak. Tehát egy ilyen autó légkürtöt szereztem be. Ennek tartozéka volt ez a relé, ugyanis 10 ampert vesz föl ez a kis cuccos, és a kapcsolókat ugye, hogy ne kelljen 10 amperrel megterhelni, ezért aztán a 24 volt esetén ugye 20 amper, nem tudom miért, minden esetre így van feltüntetve a dobozra, ugye itt láthatjuk 10, illetve 20 amper, nyilván lehet, hogy abban másfajta motor van. Na minden esetre van egy ilyen kis relé kapcsolónk, és mögé kötöttem egy ilyen tuja rendszerű relét, ami egyébként 12 volton is működik meglepő módon, tehát nem csak 220 voltot szakít meg, hanem 12 voltot is. Hát itt ugye figyelni kell, hogy 16 amper, elvileg még ez is meg tudná szakítani ezt a dolgot, de azért biztonságosabb, hogyha van egy relé is mögötte. Tehát igazából ez fogja vezérelni a relét, és a relé fogja kapcsolni a riasztót, vagyis hát a autó légkürtöt. Ugye mind a kettőnek kellett tápot adni, biztosítékkal van ellátva, ez egy 30 amperes olvadó biztosíték, és vagóval, ami egyébként 32 amperig biztosítja nekem itt a stabil kötést még egyenáram esetén is, úgyhogy vagóval fogom szépen bekötni. Ugye itt már a relé, illetve a kürtnek a betápját megkapta, a fázist, és most pedig a földelést fogjuk még megadni neki. Ugye itt ennek még kell egy földelő kábel, úgyhogy szépen ezt megblankoljuk, és még hozzáadjuk, aztán bekötjük. Azért a hobbi villanyászoknak szeretném jelezni, hogy ha a vagóba csatlakoztatunk, akkor ne sodorjuk össze a kábelt, hanem pont az a cél, hogy minél jobban kilapuljon, ugye annál nagyobb felületen kontaktál, és így dugjuk be. Jól be kell ütközésig nyomni, és utána szépen ezt rászorítjuk, és ha jól csináltuk, akkor erős mozdulatok esetén sem mozdul ki a vezetékünk. Itt pedig rákötjük majd a 12 voltos hálózatunkra. Nos, hát össze is állt a rendszer. Ez egy lítium-ionos akkumulátor, amit még én saját magam építettem, kis kijelzővel. Hát most nem olyan magas a feszültség, 10,4 volt, de egyébként ugye itt meg fogom táplálni 12 volttól, tehát folyamatos töltés alatt lesz, így vagy akár direktbe egy szolárpanelről, vagy a Power Station-ről egyébként fogom tudni ezt a kis energiahordozót, tárolót üzemeltetni, és ugye erről működik maga a rendszer, ugye ez az okos relé, aztán az okos relé vezérli a nagyobb feszültséget bíró relét, ami ugye a riasztónkat fogja feszültség alá helyezni. Most egy ilyen primitívebb rendszert építettem be, ez egy kioldó, egy riasztás megszüntető gomb, tehát egyébként itt a tuja alkalmazáson belül létrehoztam egy szabályt, ami azt mutatja, hogy ha nyílik az ajtó, akkor 30 másodperces készletetéssel bekapcsolja a relénket, ami ugye elindítja a szirénánkat. Most szirénahang nélkül, mert egyébként borzasztóan süketítő, szirénahang nélkül kinyitjuk az ajtót, ugye el fog telni a bizonyos idő, és majd fogjuk látni, hogy így van, be is kapcsolt ugye a
relénk. Ilyenkor egyébként üzenetet kapunk a telefonunkra, hogy riasztás történt, és most üvöltene egyébként a mi kis szirénánk, amit most kioldunk a okos kapcsolón egy gombnyomással. Ugye meg is szűnt a világítás, tehát leállt a riasztásunk, ez még amíg nem hagyjuk jóvá, addig ezt folyamatosan fogjuk látni. Nyilván ezt lehet szofisztikálni, akár kamerával, akár kulcstartós távirányítóval, időzítésekkel, mindenféle dolgokkal el lehet látni, tehát úgymond egy jó kis riasztót összeraktunk magunknak. Most pedig hallgassuk meg élesben, hogyan szól a légkürt. Ha tetszett a videó és szeretnétek hasonló tartalmakat, akkor egy lájkkal támogassátok a csatornát, illetve ezzel jelzitek számomra, hogy jöhetnek még az újabb és hasonló videók. Köszönöm szépen a figyelmet, mindenkinek erőt, reménységet!